Na és megyünk tovább. Ez a második rész, itt van velem Boglár is, 0021-es ügynök, én meg Rafi vagyok, ahogy szokásom szerint az vagyok. És kurva hosszú út áll előttünk, úgyhogy induljunk. És ez nagyon rövid lesz az a videó, kérem szépen. Fussunk egy kicsit? Most így futunk, futásba vagyunk! Jaj! Szarba léptem, vigyázzál! Jaj! Beleléptem a vízbe, de! Most így futunk, mennyi van a videóból? Jó van, még van egy kicsi! Gyere, már mindjárt ott vagyunk az első oszlopnál! De most tényleg előjön egy vaddisznó, azt nagyon megszívjuk. Gyere, gyere! Ó, nem sokat tudok lenni. Na gyere! Nem utossál! Mindjárt ott vagyunk. Gyere, nem baj, hogy gyere, Bugi, mert vége a videónak! Itt lesz vége! Boglár kis róla! 27-es ügynök! Gyere! Sziasztok testvéreim, te is köszönjön Rainbow, hogy ki! Szia! Adrinak is köszönjön, mert ő is fogja ezt a videót nézni! Szia, Adri! Szia, Adri! Addig megyünk még, amikor leáll, akkor már kész! Jó van, csáztok!